Üdvözlök mindenkit a Real Car Sim Rig csatornán újra, és a Hogyan építs autóból szimulátor sorozatban, amire tavaly még nagyobb igény volt, mint amennyire most tapasztalom. Tavaly ilyenkor még minden második hozzászólás, vagy komment, vagy üzenet arról szólt, hogy miért nincsen videó az építésről. Most viszont van, viszont alacsony az elérés. Ez valószínűleg annak köszönhető, hogy egy hosszú szünetet tartottam, így a YouTube algoritmus elfelejtett engem, ezért most arra kérlek már a videó elején téged, elmondom ezt a maszlagot, iratkozz fel, kommentelj, lájkolj, diszlájkolj, oszd meg, segíts az algoritmusnak a megjelenésben, hogy elérjem azokat a nézőket is, akiket érdekel a téma, de legalábbis, hogy legalább a keresőben jelenjen meg a videó. Az előző részekben átvettük a gázpedált, a kuplinpedált és a váltót, most pedig következik a fék. A kézifék. Jönni fog majd a fékpedál is, talán már meg is van hozzá minden alkatrész, de már elkezdtem foglalkozni a kézifékkel. Gyorsan ezt átveszük, aztán pedig ígérem, hogy a következő rész már a fékpedálról fog szólni. Az előző részben már megcsináltam egyszer és készítettem is róla a videót, viszont most egy kicsit más módszerrel fogok próbálkozni. Persze ugyanúgy potméter lesz a megvalósítás eszköze. Tapasztalhattátok, hogy a részek időnként csúsznak, nem állandó rendszerességgel jelennek meg. Ez köszönhető a szabadidő hiányának. Ami késik, az nem múlik, mindig visszatérek és folytatom a projektet, addig nem állok meg, amíg el nem készül a teljes szimulátor, a teljes Real Car Sim Rig. Azonban kérem a türelmeteket, csúszás most is lesz. A következő részt sem tudom garantálni egy héten belül, viszont ezt most gyorsan lezongorázzuk. Te is azt látod, mint én? Ez nem csak egy trambulinrugó. Ez rugó a kézifékhez. Kézzel nem tudtam megfeszíteni a rugót, így remélem megfelel erre a célra. Azok számára, akiknek komplett autója van, de legalábbis még kerék és fék rendelkezésre áll, azt javaslom, használják azokat valósághű érzés megtartására. Bár ez a Hyundai Coupé esetében nem releváns, mert a kézifék valahogy sosem működik normálisan. A lényeg, hogy én most ezzel a trambulin rugóval hozom létre a feszítést a kéziféknek. A videó érdemi része úgysem ez lesz, de a végeredményhez egy jó alternatíva. Először megkeresem azt a pontot, ahová rögzíthetem a rugót, és módot találok rá, hogy összekössem a kézifék bovdennyével. Ez utóbbihoz egyébként egy kis vaskonzolt használok, ami az autóban a generátor szétfeszítésének beállítását teszi lehetővé. Ez csak egy mellékes információ, arra próbálok rámutatni, hogy milyen kreativitásra van szükség egyes problémák megoldására, vagy az ötletek kivitelezéséhez. Meg kell találni a megfelelő eszközt, megfelelő szerszámot és a megfelelő módot. Én azt hittem, hogy ez egy kemény rugó lesz, de a kézifék ugye egy erőkarként funkcionál, így ebből egy darab nem lesz elég a megfelelő feszítéshez. Úgyhogy vissza kell szednem, és megduplázom az erőhatást még egy rugóval. Most már egészen jó, csak adok rá egy előfeszítést, a kézifék bovdennyén lévő csavarral, aztán fixálod.
Jöhet a lényeg. Terveztem egy konzolt a potméterhez, hogy a kézifék forgótengelyét tudjam használni a jel generálásához. Modellezés után kinyomtattam 3D nyomtatóval. Megmondom őszintén, nem mindig szokott elsőre sikerülni, főleg az összetettebb formák esetében a méreteket megfelelően eltalálni. De ez esetben minimális lett az eltérés, és az eredmény, mindjárt látjátok, pont az, amit vártam. A potmétert rögzítem a konzolra. Már előkészítettem 3 vezetéket az előző videókhoz hasonlóan. Ugye piros a pozitív, fekete a negatív, és zöld lesz a jel. És ha észreveszed, most az ellenkező sorrendben, mert a kézifék tengelye az előző alkatrészekkel ellentétben ellentétesen forog, legalábbis ezen az oldalon. Bár nem nagy hiba, ha fordítva sikerül forrasztani, mert a legtöbb játékban megfordítható a jelminta, a lényeg, hogy a jelkábel középen legyen. Ezután összekötöm az Arduino-val, még mindig Pro Micro, ügyelve, hogy a fekete vezeték a föld, vagyis a GND, a piros a VCC, és a zöld egy analóg pinre kerüljön. Ezután úgy programozom újra a panelt, hogy a sebességváltó programja megmaradjon, mert én ugye a sebességváltó Arduino-jára fogom ezt most felcsatlakoztatni. Tehát hozzárendelem a potmétert is a csatlakozásnak megfelelő pinre. Lényegében ugyanúgy, ahogy azt már 2 alkalommal megcsináltuk a 2 pedál esetében, csak most a váltóvezérlő panelján osztozik. Feltöltés után már be is állíthatjuk a játékban. Most nem sikerült pontosan pozícionálnom a potmétert, ezért alapállásban is jelet ad. Van lehetőségünk megigazítani a jel alapján, vagy én most egyszerűen élek a beállítások adta lehetőséggel, és hangolom, hogy milyen tartományban használja a jelet. Ezzel el is készült a kézifék is. Igyekszem jönni a következő résszel, de legyetek türelmesek. Kitartás!